szeretném megragadni én is az alkalmat, hogy megköszönjem a támogatását a befektetőinknek, mert nélkülük ez nem jött volna létre. Ami még nagyon fontos számunkra, hogy nagyon szeretnénk egy Triumph közösséget építeni, hiszen úgy gondoljuk, hogy ez nagyon hiányzik a magyar Triumph kedvelők körében. Továbbá szeretnénk, hogyha szaladunk egy olyan közösségi tér lenne, ahová bárki szívesen betér akár egy kávéra, egy üdítőre, vagy hogy beszélgessen velünk néhány jó szót. Nagyon erősen szeretnénk jelen lenni a közösségi médiában is, mindig megosztani a legfrissebb híreket, és rengeteg motoros rendezvényen részt venni, ügyfeleink közös túrákat szervezni, pályanapokat, bemutatókat, hiszen a triumfosok ilyenkor tudnak, hogy a motorosok is találkozni, megosztani egymással az élményeiket, Triumph motorkerékpárokat tesztelni, elköteleződni a márka iránt. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és velünk ünnepeltek. Nagyon jó szórakozást kívánok mindenkinek! Köszönjük szépen, az egyedülálló férfiak rohogással jelezték, hogy ha te ott leszel, Bardi, akkor megyünk. Tehát bármilyen csapatépítőre ott leszünk. No, hát Tóth István urat kérem szépen, hogy akkor legyen olyan kedves azért odafáradni. Olló közelben, igen, legyél olyan szíves. És a tulajdonosokkal egyetemben. No hát, hölgyeim és uraim, akkor jön az átvágás pillanata. Ünnepélyesen két Triumph közé feszítve a magyar nemzeti színű szalag, amiből majd egy darabot letűnünk később, és egy óriási tapsot kérünk, mert akkor innentől kezdve hivatalosan is megnyitott a kapuját Budapesten a Triumph. Az igény megvan rá, úgyhogy abszolút azt mondom, hogy aki 600 fölött gondolkozik motorban, mindent ki tud szolgálni. Ha valaki szeretné ezt az előbb említett csutka kormányt magáénak tudni, akkor azért esély van rá, hogy ezt megszervez, ez a nem sok érkezik, az mennyi? Még azért elég tudok húzni egyet-kettőt a zsebemből, ha arról van szó, igen. Jó, tehát akkor erre van remény.